Egy 2025 májusi érettségit csinálunk most meg. Azt mondja, hogy egy szénből és klórból felépülő szobahőmérsékleten szilárd halmazállapotú vegyületet vizsgálunk. Vízben oldhatatlan, de jól oldódik olajokban, benzolban és kloroformban. Az egyik legmérgezőbb szerves halogén származék, az ember központi idegrendszerét károsítja. Magas hőmérsékleten, oxigénmentes térben elvégzett hőbontásában széntetraklorid és tetraklóretén keletkezik. 50 köbcenti, 1,479 g per köbcenti sűrűségű kloroformban 7,101 g tömegű szilárdanyagot oldunk fel, és így a szilárdanyagra nézve 4,620 anyagmennyiség százalékos oldatot kapunk. Számítsa ki a vegyület moláris tömegét. Ugye, amiből ki tudunk indulni, vagy felírjuk az adatokat, a kloroform most az oldószerünk lesz, ez lesz 50 köbcentiméter, aminek a sűrűsége 1,479 g per köbcentiméter, és ebből tudunk számolni oldószer tömeget, ugye a ρ/V egyenlettel, tehát az 50-et megszorzom 1,479-el, kapok 73,95 g-ot. Az egyébként pont 4 értékes pontosságú, tehát pont jók vagyunk. Ebben az oldott anyag, amit feloldunk, az 7,101 g, és azt tudjuk még, hogy az anyagmennyiség százalékos, tehát az n/n százalékos összetétele, az 4,620. Ilyenkor nem kell kiírnod az összes értékes jegyet a részeredményeknél. Mit tudunk csinálni? Tudjuk, hogy ki a kloroform. Ugye a kloroform az a triklórmetán, tehát CHCl3, és akkor ennek ki tudjuk számolni a moláris tömegét. Ugye van benne egy szén, 3 klór, és van benne egy hidrogén. Mivel 4 értékes egy pontosságon vagyunk, ezért 4 értékes egy pontossággal nézzük a moláris tömegeket is. Ugye a szén az 12, a hidrogén az 1,01, a klór pedig 35,45, és ezt szorozzuk 3-mal. Tehát ha minden igaz, akkor a moláris tömegünk 4 értékes jegyre megadva 119,4 g per mol. Ki tudjuk számolni az oldószernek az anyagmennyiségét a kis M per nagy M-es képletünkkel, és akkor a 73,95-öt osztjuk a 119,4-jel, 0,6193 molt kapunk meg. Ugye tudjuk az anyagmennyiség százalékos összetételt, annak ugye az lesz a képlete, hogy az anyagmennyiség százalékot mindig úgy kapom meg, hogy az oldott anyag anyagmennyiségét osztom az oldott anyag meg az oldószer anyagmennyiségével, és ezt szorzom 100-zal. Hogyha ezt behelyettesítem, akkor a 4,62 egyenlő az x, mert nem tudjuk az oldott anyag anyagmennyiségét, osztva az x plusz 0,6193-mal szor 100. Ezt be tudjuk ütni a számológépünkbe, és akkor az x-et, vagyis az oldott anyagot megkapjuk. Ugye, hogyha nincs szupi számológéped, akkor vegyél szupi számológépet, mert nagy segítség az érettségin, de akkor ugye most következne egy kis matek óra, és akkor úgy kellene először beszoroznunk a nevezővel, majd utána zárójelet felbontani, átalakítani, és így kapnánk meg a végeredményt. Most leírom, hogy mit mutat a számológépem, és akkor ezt 4 értékes egy pontosságra fel fogjuk kerekíteni. 0,02999975, és nem írom tovább, ezt mutatja a számológépünk. Ugye a 4 értékes egy pontosság azt jelenti, hogy ezt a számot kellene néznünk, tehát a következő szám dönti el, hogy merre kerekítsünk. Ugye a 7-es az felfelé kerekít, ugye 5, 6, 7, 8, 9 felfelé kerekít, tehát a pontos szám, amit le kell írnunk, az 0,03, és akkor 3 darab nullát oda teszünk, mol, vagy 3,000-szor 10 a mínusz másodikon mol is ugyanolyan jó felírás lesz. És akkor most jön a moláris tömeg, ugye tudjuk az oldott anyag tömegét, elosztjuk az oldott anyag anyagmennyiségével, és akkor megkapjuk a moláris tömeget. A 7,101-et osztjuk 0,03-mal, azt kapjuk, hogy a moláris tömegünk 236,7 g per mol.
Ugye látod, én se férek ide a megadott helyre, te is nyugodtan nyiss ilyenkor egy tisztázati lapot, és írd a plusz lapra az eredményedet. Azt mondja, hogy a vizsgált halogénvegyület 89,86 tömegszázalék klórt tartalmaz, és számítással határozzuk meg az ismeretlen vegyület molekulaképletét. Ugye azt tudjuk, hogy szénből és klórból épül ez fel, tehát van nekünk szenünk és klórunk, és a tömegszázalékot tudjuk, hogy a klórnak 89,86%, már pedig akkor tudjuk a szént is, hiszen csak ebből a kettőből épül fel, tehát ha kivonom a 100-ból ezt a 89,86-ot, akkor megkapom, hogy 10,14% szenet fog tartalmazni. A tömegszázalékot egyenlővé tehetjük a tömeggel, hogyha azt mondjuk, hogy vegyünk 100 g ilyen vegyületet, akkor ugye ugyanennyi gram szén és klór lesz benne. Ebből számolunk anyagmennyiséget, úgy számolunk anyagmennyiséget, hogy a moláris tömeggel leosztunk. Itt is figyelünk arra, hogy 4 értékes jegy pontosságban vagyunk. A 10,14-et a szén moláris tömegével, a 12-vel osztjuk le, 0,845 molt kapunk, a 89,86-ot pedig a klórnak a 35,45-ös moláris tömegével, ugye itt nem a klórgáz, hanem a klóratom fog nekünk számítani, és akkor az 2,535 mol lesz, hogyha 4 értékes jegyre kerekítünk. És akkor ebből csinálunk arányt. Arányt azt mindig úgy csináljuk, hogy ezt a 2,535-öt, a nagyobb számot elosztom a kisebb számmal, a 0,845-tel, és azt fogom kapni, hogy ha egynek veszem ugye a szént, akkor 3 klór lesz. Ez nem azt jelenti, hogy ez a kloroform, vagy egy szénhez 3 klór tartozik, hanem ez azt jelenti, hogy amennyi szelem van, annak a 3-szoros mennyiségű klórja lesz, tehát CN, klór 3N, Cl3N lesz a molekulaképletünk. Jó, tehát a molekulaképlet az soha nem pontos, hanem az mindig attól függ, hogy az arányokból hogy jön, tehát kis n-nel fejezzük ki. Honnan tudom akkor, hogy pontosan mi a képlete? Onnan, hogy kiszámoltam a moláris tömegét. És akkor azt tudom, hogy a moláris tömege, az a 236,7, az egyenlő lesz 12-szer n-nel, meg 35,45-ször 3n-nel, és ebből fog nekünk kijönni egy n, ami remélhetőleg egy szép egész szám lesz, hiszen ugye csak egész számú anyagaink lehetnek. Ezt is ugyanúgy bedobod a számológépbe, és kiszámolod belőle az n-t, és akkor azt kapom, hogy n egyenlő 2, tehát a pontos molekulaképletem az C2H6 lesz. Ez lesz a B válaszra a megoldásunk. Azt mondja a C, hogy írja fel a vegyület hőbontásának reakcióegyenletét. Ugye azt írja a feladat nekünk, hogy magas hőmérsékleten, oxigénmentes térben elvégzett hőbontásában széntetraklorid és tetraklór etén keletkezik. Tehát felírjuk, hogy ez a C2H6, ugye oxigénmentes környezetben, tehát csak egy nyilat rakok, és akkor keletkezik belőle széntetraklorid, ez ugye a CCl4, plusz ugye a tetraklór etén, ugye az etén azt fogja megmondani, hogy 2 szénatomos, a tetraklór meg azt fogja mondani, hogy 4 klór van benne, és ugye az etén az azt jelenti, hogy 2-s kötést tartalmaz, tehát ez így pont jó is, nincs szükségünk több ligandumra. És akkor ezt kellene rendeznünk, ugye látjuk, hogy a kiindulási anyagon csak páros szén lehet, tehát akkor a túloldalon is páros szénnek kell lennie, ezért a széntetrakloridból 2-t veszünk, akkor itt ugye 4 szénatomunk lesz összesen, 2-t veszünk itt is, és most nézem, hogy ezt elírtam, ez itt természetesen klór, és akkor összeadjuk, hogy itt ugye van a kiindulási oldalon 12 klórunk, túloldalon 2x4 8, meg 4 12 klórunk, tehát ez lesz a hőbontás reakció egyenlete. És akkor még egy feladatunk van, azt mondja, hogy ez a szerves halogén származék egy másik, ugyancsak 7,101 g tömegű mintájának hőbontása 197 Celsius fok hőmérsékleten végezték el. E körülmények között az összes kiindulási anyag elbomlott. A reakció termékek gázhalmazállapotúak, számítsa ki a kapott gázel egy térfogatát 102,4 kPa nyomáson.
Amikor látod, hogy ilyen fura hőmérséklet van, meg fura nyomás, akkor tuti, hogy a PV-NRT-s képletedet kell használni. A nyomást azt nem kell sehova átírnunk, a 102,4 kPa az teljesen jó nekünk, úgy, ahogy van. A hőmérséklettel már foglalkoznunk kell, ugyanis ugye ebbe az egyenletbe Kelvinbe kell beírnunk a hőmérsékletet, tehát a 197-hez hozzá kell adnunk 273-at, és így 470 Kelvint fogunk kapni. Ugye a 7,101 g tömegű minta, az ugye erre a C2Cl6-ra vonatkozik, amit már kiszámoltunk, hogy akkor ez 0,03 mol. Ugye az egyenlet alapján, akkor ebből ugyanúgy 0,03 mol széntetraklorid, és fele annyi 0,015 mol tetraklór etén keletkezik. A teljes gázel egy térfogatára lesz kíváncsi. Ugye készen van már nekünk a nyomás, a hőmérséklet, a gázállandót pedig tudjuk, tehát egyedül még az anyagmennyiséget kellene. Ugye mi adja nekünk az anyagmennyiséget? Az most nekünk itt a teljes gázel fogja adni. Tehát a tetraklórmetán és a tetraklóretén, tehát a kettő anyagmennyiség összegét kell vennünk, tehát a 0,03-hoz hozzá kell adnunk 0,015-öt, tehát 0,045 mol lesz a kis ennünk. Behelyettesítünk a 102,4-szer a V, amit nem tudunk, az egyenlő a 0,045-ször a 8,314-es gázállandó szor a 470 Kelvin. Ebből, ha beírjuk a számológépbe, meg is fogjuk kapni a térfogatot, és ugye az, hogy miben kapjuk meg a térfogatot, az a mértékegységet a nyomásunk fogja meghatározni. A nyomásnak az SI mértékegysége az a Pascal, a térfogat SI mértékegysége pedig a köbméter. Tehát ha Pascalba lenne megadva, akkor köbméterbe kapnánk. Na most, hogyha kilopascalba van megadva, akkor ugye az a Pascalnak az 1000-szerese, tehát akkor a köbméternek az 1000 részébe, köbdeciméterbe fogom megkapni, és akkor 1,717 köbdeciméter lesz a gázelegynek a térfogata. Ugye jók vagyunk értékes jegyben is, ugye 4 értékes jegyre számoltunk, úgyhogy ennyi volt ez a feladat.